Szóval ma a Primo iskola számítógépről fogunk beszélni, egy szabad, szubjektív visszaemlékezés formájában. Sziasztok! Sziasztok! Kovács Bálint vagyok, szoftverfejlesztő és végképp túl fiatal ahhoz, hogy erre a számítógépre vissza tudjak emlékezni, de szerencsére. Szigetvári Zoltán vagyok, informatikus, és annak idején 16 évesen én vettem egy nyári munka eredményeképpen ezt a számítógépet. Azért ne gondoljátok, hogy reális volt abban az időben egy ilyen számítógép egy nyári munka költség, vagy nyári munka végeredményeképpen, hiszen egy 2-3 havi átlagos fizetésnek felelt meg ennek az ára, mire az ember kifizette. Volt benne egy trükk, hogy a politika azt mondta, hogy egy összegnél nem lehet drágább maga a számítógép. Ezért a költségek jelentős részét a tápegységre terhelték. Tehát a tápegység az irreálisan drága volt a számítógéphez képest, azonban a kettő egymás nélkül nem sokat ért. Bálint, mi lenne, ha kicsomagolnád? Jó terv. Nézzük meg. Kezdjük a számítógéppel magával. Szerintem nézzük meg a feliratokat rajta. Igazad van. Azt mondja MicroKey Personal Computer. Kicsit fordítasz rajta? Ez egy mikrokulcs, vagy mikrobillentyű. A MicroKey volt a cég, vagy a cégcsoport, amelyik gyártotta. Igen. Ez az MTS Taki Kossi volt, illetve a Sári Sápi mezőgazdasági TS. Szóval mezőgazdasági TS számítógépet gyárt? Igen. Személyi számítógépet még pedig? Így van. Korábban az IBM-nek voltak beszállítói. Hát kiderült, hogy nem áramköröket gyártottak neki, hanem valami vasakat, és nem is voltak különösebben magasak a minőségi elvárások, de sikerült a feladatot megfogniuk. Szóval itt a doboz oldalán én még mutatnám, hogyha szabad, hogy már kifakult, de itt látszik az, hogy 3 kivitelbe gyártották, A32-es, A48-as, A64-es, később volt a B, illetve a Pro Primo típus, ezekről most nem lesz szó. Itt már kifakult, de ott van az X, hogy ez egy A32-es, tehát a legkisebb kivitel volt. Ez jelent 16 MB RAM-ot és 16 MB EPROM-ot. Itt van maga a számítógép, a maga kapacitív billentyűzetével, összességében 3 csatlakozóval, itt a tápegység csatlakozó, itt a kazetta csatlakozó, és itt az eredeti rádiófrekvenciás modulált TV csatlakozó. Emellé még jár egy egyszerű kis mikrokapcsoló az NMI-nek. Hát azt reset gombnak hívták. Reset gombnak valóban. És igazából csak ennyiről van szó. Nézzük a tápegységet. Ilyen még itt persze van a használati utasítás is. Ilyen szép használati utasítás már nem gyártanak számítógéphez. Hát nem. De ehhez tartozott, úgy látom, hogy már kikopott belőle, volt egy hibajegyzék, ami önmagában egy füzet volt. Tehát elképesztően sok tévedés, helyenként elgondolás, változtatás, illetve nyomdahiba van benne. Azt még nem is láttam. Akkor nézzük meg a tápegységet? Nézzük meg a tápegységet. Ugyanúgy habszivacsba csomagolva. Ha fordítva bontom ki, az nem jó. Akkor nagyon leesik. Köszönöm. Itt is látszik, hogy kétféle tápegység létét feltételezték, de igazából gyártani csak egyet gyártottak, hogy sima tápegység, ez van benne, és videós tápegység. Ez végül nem készült el, mert a videó modulátort beépítették magába a számítógépbe.
félretesszük akkor látszódik a tápegységnek a felépítése. Egy teljesen normális hálózati kábel, ezt frissítettük, mert megszakadt az eredeti. Itt a tápegységkábel, ami a számítógéphez megy, és itt ez a csatlakozó, ez nem eredeti. Erről mesélsz, Zoli? Igen, tehát az volt az eredeti terv, hogy a videomodulátor, tehát ami a videójelből tévéjelet csinál, az a tápegységben lesz benne. Ezért a tápegység csatlakozóra kivezették a kompozit videójelet. A gyakorlatban az valósult meg, hogy a videó modulátort is beépítették a számítógépbe, a tápegységbe meg nem. Így azonban a csatlakozón ott maradt a kompozit videójel. Én meg akkor, mint fiatal elektronikai műszerész tanuló, a képen látható Junos TV-n fogtam, és az áramkörből az egyik antenna csatlakozóra kivezettem a kompozit videó bemenetet. Ez gyárilag nem volt benne, és így jelentősen jobb minőségben tudtam a Primónak a képét megtekinteni, mert sem a Primónak a modulátora, sem a Junosnak a demodulátora nem volt egy világbajnok. Figyelj, milyen finoman fogalmaztam? Igen. Ezért nem mindig volt jól olvasható, azonban ezzel a kis átalakítással olyan képet kaptam, ami szerintem ma is megállná a helyét. Sajnos a Junos TV már nem üzemképes, vagy éppen nem üzemképes, nem tudom, megjavítatjuk még? Megjavítatjuk szerintem. Akkor előbb-utóbb meg lesz javítva, és akkor lehet, hogy bemutatjuk, hogy milyen képe lesz. Most a szoftver részt szerintem majd egy emulátoron megmutatjuk. Rendben van. Alapvetően úgyis a hardware az érdekes. Hát azért a minőségről annyit beszéljünk, hogy én arra nem emlékszem, hogy ez a fedél bármikor is rögzülve lett volna a helyére, pedig a ragasztásnak a nyoma ott van. Látható az egészen egyszerű elteresztő tranzisztoros tápegység. Hát akinek az elteresztő tranzisztoros kitétel semmit nem jelent, annak mondom, hogy ez egyszerűen lefordítva annyit jelent, hogy elég emberesen melegedett. A ragasztás is valószínűleg ezért engedett el. És persze látható is a hűtőborna mérete. Akkor szétszedjük, hogy kapjuk szét. A számítógép szétszedése viszonylag egyszerű. Az alján látható 4 csavar. Itt 2 süllyesztve, itt 2 nem süllyesztve. Amíg Bálint szétszedi, addig elmesélem, hogy érdekes ellentét, vagy párhuzam mind a kettő egyszerre, hogy a Primónak a fejlesztőgárdája az részben összeért az EMG 777-es számítógép fejlesztőivel. Az EMG 777-ről az IT Kommandó weboldalán már publikáltam egy cikket, és érdekes ellentét az, hogy az EMG 777-esbe mindent hardveresen oldottak meg, itt meg éppen a költségtakarékosság miatt mindent szoftveresen. Tehát ami hardverre nem volt szükség, azt nem valósították meg, hanem szoftverből megoldották. Tehát nincs benne karaktergenerátor IC, nincsen benne külön képgenerátor, hang IC, minden szoftveres. Ezek után a burkolat felső fele könnyen lejön. Kiszedhető ez a burkoló elem, és a számítógép alsó burkolatában ott van az alaplap. Ez a bővítő csatlakozó, ez mire jó? Igazából bármilyen bővítő eszközt lehetett ide csatlakoztatni, elvileg
terveztek hozzá csinálni különböző játékkartridžokat, amiről nem tudok, hogy megvalósult volna, de készítettek oda floppy vezérlőt, sőt, hálózati vezérlőt is. Hogy milyen protokollon ment, azt nem tudom, gondolom RS-222 vagy 232-n. Stuckynak talán a Sister számítógépéhez lehetett volna csatlakozni, és akkor mint terminál működött volna. Ezt úgy tudom, hogy tehát elkészítették az ehhez szükséges eszközöket, de el nem terjedt. Összesen pár ezer darabot készítettek belőle, nagyrészt iskolákba. Tehát az, hogy nálunk ez egy lakásban működött, ez abban az időben teljesen kivételes volt, hiszen Ausztriában volt 3% a számítógéppel való ellátottság, Magyarországon 1. Tehát 100 lakásból egyben volt számítógép. Annak a nagy része is mondjuk ZX Spectrum vagy ZX81. Akkor Commodore még nem volt? Hát a VIC-20 már létezett, vagy VIC-20, nem tudom. Én VIC-20-nek hallom kimondani, de... VIC-20. Igen, brit készülék volt, tehát akkor ez a helyes. Igen. Amíg a billentyűzetet leszerelem csak 2 csavarral, elmagyarázod, hogy miért van rajta fólia? Ez egy kapacitív billentyűzet, emögött részben az olcsóság szólt, hiszen maga, ha mechanikus billentyűzetet szereltek volna bele, az önmagában drágább lett volna, mint így az egész készülék, sokkal. Részben meg az, hogy iskolákban, tehát iskola számítógépnek tervezték, iskolákban tervezték használni. Nincs benne mozgó alkatrész. Ha a tanuló fölötte eszik, beleesik a morzsa, megfordított, kirázod, nem történt semmi, egy mechanikus billentyűzet meg tud szorulni. Ez nem. Igaz, hogy a használatát szokni kell. Tehát azt én teljesen abszurdnak gondolom, hogy bárki ezen megtanuljon vakon gépelni. Bár volt hozzá szövegszerkesztő program, és használták is szövegszerkesztőgépnek. Igen. Ezt én sem tudom elképzelni egyébként. Olyan érzés, mintha egy nyákot tapogatna az ember, nem véletlen. Nem véletlen, ez egy ilyen alapú nyák, amin van egy színes fólia, és mivel a színes fólia kopós volt, ezért van rajta még egy folpak fólia, ami a nyákot védő fóliát védi. Akkor megmutatjuk, hogy mi minden van ezen a alaplapon? Mutassuk meg. Szóval itt a billentyűzet csatlakozó alatt ez a 40 lábas DIP IC, ennek kell lennie az E80-as klónnak. Így van, ez egy NDK klón. 4 MHz helyett 3 és 3/4 MHz-el megy csak. A legtöbb darab tudta a 4 MHz-et is, és hadd ne tudjam fejből, itt valahol van egy jumper, amit átkapcsolva 4 MHz-el is működik. Az a jumper nincs átrakva. Így hirtelen nem látom, de a kapcsolási rajzot tanulmányozva biztosan megtaláljuk. Kapcsolási rajzol, tehát a hardware könyvben benne van részletesen, hogy kell átalakítani. Itt van 8 egyforma IC egymás mellett, ezek mellett a csillamkondenzátorok mellett. Feltételezem, hogy ez lesz a DRAM. Így van. Bitsávos elrendezésben. Pontosan, és itt van még 3 ugyanolyan csíknak a helye, mert ez 16 KB, és még kétszer 16 KB-nak van helye. És ezek mellett a 32 KB úgy épül fel ebben a modellben, hogy itt van a 16 KB ROM. Így van. Tehát itt van 16 KB ROM, itt van 16 KB RAM. És az összesen 32. Az EMG 777-nél ugye volt egy olyan kis probléma, hogy eredetileg csak a szabad memória területet adták meg, amit a felhasználó felhasználhat, mert egy műszergyár volt, és a műszerekben ez így volt szokás. Azonban mire a készülék kijött, már a személyszámítógépeknél azt terjedt el, hogy a teljes memória mennyiséget adják meg, ezért az EMG ott azt a megoldást használta, hogy hadd ne tudjam fejből, valamennyi memória, és ebből ennyi a felhasználó számára rendelkezésre álló, vagy felhasználható. Itt nem vacakoltak vele, annyit mondtak, 32 kilobájt, oszd be. És be lehetett. 32 megabyte, 32 kilobyte, ugyan már.
Hát néhány nulla a különbség, nem gond. Igen, emellett még érdemes megnézni kézzel forrasztott RF modulátort. Egy egész érdekes konstrukció, csak így kábelekkel beforrasztva. A reset gomb, a kis hangszóró, és egy jó nagy halom, tényleg jó nagy halom, katalógus IC. És még egyet megmutatnék, ez a kis szabadon hagyott terület, amire bármit rá lehetett forrasztani. Billentyűzet alatt, úgyhogy olyan sok hely nem volt, de ez a rész. Igen. Hát fölhívnám a figyelmet, hogy itt a feladatkiíráskor, amikor tervezték a készüléket, az volt a feladat, hogy Kelet-Európában gyártott eszközökből, IC-kből lehessen fölépíteni. Itt fölhívom a figyelmet a mondjuk fiatalabbak részére, hogy akkor még erősen működött a Kokom lista nevű mi az, büntető intézkedés, vagy? Mindegy, nézzétek meg a Wikipédiába, tehát működött a Kokom, ami azt jelentette, hogy Kelet-Európában nem lehetett exportálni fejlett technológiát. Na, nem mint hogyha ezek annyira fejlettek lettek volna a maguk idejében, azonban a másik gond az volt, hogy ugye volt egy jelentős fejlettségi különbség Kelet- és Nyugat-Európa között. Bálint, ne kérdezz meg, politikával nem foglalkozunk. És ezért minden, amit nyugatról hoztak be, az alapból drága volt, mert nagyon rosszul váltották a forintot. Valamint a magyar szabályok szerint nagyon komoly vámot vetettek ki az elektronikai eszközökre, amit nyugatról hoztak be. Ez alól az iskola számítógép program keretében néhány számítógép mentesült, de a Primo alkatrészek nem. Meg lehet nézni, hogy nagyon sok alkatrész bizony Texas Instruments, illetve egyéb nyugati gyártónak a felségjelzését viseli. A gyakorlatban a kelet-európai IC-k nem voltak olyan mértékben megbízhatóak, hogy azokból föl lehessen építeni egy sorozatgyártott számítógépet. Ezen a gépen a billentyűzetnek az érdekessége, hogy itt bizony szovjet IC-k vannak még a billentyűzeten. Ez nem volt általános. Tehát a billentyűzetben elég szigorú a nyugati IC-ket tettek, ugyanis a tapintás érzékelésére digitális IC-ket használtak analóg üzemmódban, ami elég szigorú tűréseket, tehát eléggé szigorú tűréseket feltételezett, amit a kelet-európai gyártók nem tudtak tartani. Sőt, a nyugati eszközöket is válogatni kellett. Igen, olyan tulajdonságokra, olyan paraméterekre szab kitűréseket, amiket esetleg a gyártó nem tart minőségbiztosítási szempontból fontosnak. Hát, bocsánat, egy digitális IC-t analóg üzemmódban használni, nem azt mondom, hogy nem lehet, hiszen 77 ilyen kapcsolást talál az ember, hogyha rászalad az internetre, de igenis nem minőségbiztosítási szempont a lineáris működés egy digitális készüléknél, sőt kimondottan rendellenes. Igen. Akkor megyünk és nézzük az emulátort. Nézzük az emulátort. Ami kimaradt, és még el szerettem volna mondani, hogy amit itt láttok, ez volt a szokásos körülépítése egy Primónak. Egy Juno Magno, kimondottan ehhez tervezték a kazettás részét, és tipikusan egy Junos TV, ami akkor talán a Magyarországon felelhető legolcsóbb szovjet TV volt. Hát ez a minőségén is látszott azért, bár én szerettem. Akkor most menjünk szerintem. Való. Mivel a Junos TV-t nem sikerült életre lehelnünk, ezért kénytelenek vagyunk egy emulátoron megmutatni a Primo működését. Ez egy viszonylag jobb emulátor, a sebességet is korrektül mutatja.
megnéztük, tényleg ilyen tempóval futnak le a programok, többé-kevésbé, de elég pontosan. A Primo egy Basic Interpreterrel van szerelve, hülye hangzik, nem tudok jobbat mondani. Amit látható 1984-ben készült el, igazából valószínűleg a TRS-80 Level 2 Basic ihlette, annak egy parafrázisa, akkor még egy picit másképp gondolkoztak a szerzői jogokról, különösen a szoftveres szerzői jogokról, még a szilíciumvölgyben is, mint manapság. Ezt egy kis, mármint a TRS-80-as Basic-et egy kis kaliforniai cég írta. Melyik? Egy közepes kaliforniai cég. Jó, de melyik? A világ egyik legnagyobb cége. Ó, a Microsoft? A Microsoft. És hát nagyon sok helyen felhasználtak belőle ötleteket, többek között a Primónál is. A Primónál kétféleképpen lehet a basic utasításokat kiadni. Az egyik, amikor így belemondom a képébe, csak így, hogy mondjuk print. Ha nem jó, kihagytam az idézőjelet. Csak hogy valami klasszikus programot írjunk. Print Jó. Hello World. Jó kezdet. Nem tudom, hogy a videóba bele fog-e hallatszani, de minden billentyű lenyomásra van egy kis sípszó. Ez arra azért volt szükséges, mert ugye ez a tapizós, korábbi nevén tappantyús billentyűzet, ez semmilyen visszajelzést nem ad arról, hogy sikerült a billentyűt lenyomni, vagy nem. Akusztikus visszajelzés van. Igen. Mai mobilok ezt megoldják kis motorocskával, de... Szerintem a Primóból azt is kihagyták volna, ha lett volna akkor, hiszen tényleg a spórolás jegyében készült, hogy amit nem szükséges beépíteni, azt ne építsük be. Mivel a spórolás jegyében készült. Itt most hirtelen a másik hobbimra szeretnék hivatkozni, a rádiógyűjtésre. Pontosan ugyanaz a szemlélet, mint annak idején a Néprádiónál. Egyszerű alap katalógus alkatrészek, a lehető legegyszerűbb szerkezet. Amit lehet, megoldottak szoftverből, csak amikor nagyon muszáj volt, akkor nyúltak a hardwarehez. Ez pont az ellentetje annak, amit az AMG 777-nél csináltak, hogy amit lehet, hardveresen oldottak meg. Mind a két út korrekt, a maga helyén. Igen. Hát ez nem az a hely volt, ahol hardware-re volt pénz, úgyhogy... Hát ezt olcsón kellett. Tehát itt az volt a feladatkiírás, hogy olcsón. Sikerült. Sikerült? Adott körülmények között, Adott amennyire körülmény. sikerülhetett. Igen, amennyire sikerülhetett, annyira sikerült. Na, írjunk egy programot. A programokat sorszámmal kezdjük, tehát minden programsornak saját programsorszáma van, és a sorszámok szerinti sorrendben fog végrehajtódni. Ennek az egyik oka az az, hogy nincsen egy olyan szövegszerkesztő, amit mondjuk a Pythonnál megszoktunk, vagy akár a Pascalnál, akár a C-nél, hanem egy ilyen hibrid megoldás van, hogy igazából a számítógép mai szóval használat szerint operációs rendszere, úgy a szövegszerkesztő, a Basic Interpreter, meg minden egybe. Igen. Csináljunk egy for ciklust. Ez a for ciklus az annyit csinál, hogy elszámol 1-től 10-ig. Kiírjuk az i értékét. És zárjuk le a ciklust. Ezt a Pythonosoknak mondom, hogy itt a ciklust le kell zárni, hiszen identtel vagy bejebb kezdéssel ugye nem tudunk operálni.
erre van itt a next utasítás, és a ciklusváltozót azért írjuk a next után, mert egyszerre több ciklus lehet nyitva, és meg kell nevezni, hogy melyiket zárjuk le. Magyarul a ciklusváltozó a címkéje a ciklusnak is. Igen. Azt nem magyarázod, hogy miért mindig 10-zel osztható sorszámokat használsz? Miért ne? Az első válaszom erre az, hogy azért, mert amikor én ezt a gépet programoztam valóban az 1980-as években, akkor így szoktam meg, de hát ugye az se volt hülyeség, hanem azért, mert ahogy írtam, sorszámos szerinti sorrendben hajtódik végre a program. Viszont előfordul az, hogy az ember elkezd írni egy programot, változik a feladatkiírás, kiderül, hogy hibázott, és még sorokra lenne szükség, akkor most 2 sor közé még 9-et be tudok szúrni. Többet aztán nem. Többet aztán nem, de van olyan utasítás, amivel át lehet sorszámozni az egészet, de nem nagyon szerettem, mert teljesen átláthatatlanná tette a programot. Az ember megszokta, hogy melyik sorszámnál nagyjából mi van, amikor írta a programot. Ráküldtem egy újra sorszámozást, teljes kavar volt. 2 sortörés helyett új 100-ast kezdtél, gondolom? Hát, mindegy, most ez így van. Futtassuk meg. Hát ez azt csinálja, amit vártunk tőle, elszámolt 1-től 10-ig. Igen. Szerinted el tudok számolni 10-től 1-ig is? Nem hangzik nehéznek. Hát változtassuk meg a 10-es sort. Tehát azt beszéltük, hogy 10-től 1-ig. Mi a baj? Nem, továbbra is próbál felfelé számolni, és az első ciklus után észreveszi, hogy túl vagyunk a ciklus végén, és befejezi. Így van. A végére kell egy step. És ez így már nagyjából azt csinálja, amit vártunk tőle. Bálint? Sokkal jobb. Átadom a billentyűzetet, légy szíves, írd ki nekem ezeknek a számoknak a négyzetét is. Négyzetét is? Igen. Az jó, hogyha újabb sorba rakom? Igen. Ez így jó? Szerintem erről beszéltünk, és hogyha itt most megmutatom a programlistát, akkor látszik is, hogy miért jó az, hogy 10-esével van számozva. És így lehet beleszúrni, igen. És így lehet beleszúrni. Hogyan lehet egy sorba írni? Letöröljük a 25-ös sort, és a 20-asat megeditáljuk. Ó, ez szép. Rögtön táblázatba is rendezi. Rögtön táblázatba rendezi, szerintem tök jól néz ki. Igen. Szóval azért valamit tudtak az akkori programozók is. Igen. Megpróbálunk egy kis grafikát akkor? Próbáljunk meg egy kis grafikát. Ehhez írjunk egy új programot.
csak hogy ne higgyük el senkinek azt, hogy most a New utasítással letöröltük a régi programot. Természetesen az igazi primum volt a Save, a korabeli kiejtéssel Save, illetve a Load, korabeli kiejtéssel a Load program, utasítás, amivel kazettáról lehetett beolvasni, illetve kiírni programokat, és így nem feltétlenül vesztek el, mint most. Egyébként ez a program fájlba kimenteni, hogyha azt mondanánk neki, de ilyen jellegű programoknál én nem érzem ennek a létjogosultságát. Na, írjunk egy kis átlót mondjuk. A set utasítással lehet megjeleníteni egy pixelt. És szerintem mi még ezt a programot fogjuk variálni, tehát így lazán azt mondom, hogy 100. Csak azért, hogy még további utasításoknak tudjunk helyet hagyni. Remélem, nem fogunk ide 79 utasítást még bezsúfolni, de... Igen. Sikerült egy átlót kirajzolni. Itt látszik, hogy a 0-0 pont az a bal alsó sarok. Ugye sok helyen, illetve ha jól tudom, a mai PC grafikájában is a 0 pont az a bal felső sarok. Igen. Itt legalább tartották magukat a Descartes féle koordinátorrendszerhez, úgyhogy nagyjából az jelenik meg, ami a fejünkben is. Szerintem Bálint, már mutattam neked ebből a programnyelvből annyit, hogy egészítsd már ki a másik átlóval meg, hogy rajzolj egy rendes négyzetet. Jó. Ha már programfejlesztő informatikus vagy. Rendben. Akkor nézzük csak, hogyan lehet itt bármit is csinálni. Akkor... Szóval hogyan lehet ennek nekiállni? Kezdjük a másik átlóval. Tehát akkor a 30. sor szintén pixeleket kapcsolunk be, és akkor vigyázni kell arra, hogy ha 100 mínusz így használnék, akkor ez, mivel az is 1-től 100-ig bezárólag van, akkor ez 0-től 99-ig mozogna, akkor ezt át kell írni 101 mínusz i-re. És itt egy pillanatra megszakítanálak, és fölhívnám a figyelmedet arra, hogy itt nagyon szépen látszik, ahogy szerkesztetted a szöveget és belógtál az átlóba, hogy a szöveg és a grafika mennyire ugyanaz, hogy egyszerűen kivágta a szöveg helyét, ahol visszatöröltél. Illetve amikor előre írtál, akkor meg egyszerűen ráírta az átlóra. Igen, ez nagyon szép. Akkor rajzoljunk most egy függőleges vonalat bal oldalra, akkor annak a x helyzete az 1 lesz, az y meg minden más, akkor ezt tükrözzük meg az átlóra, Látjuk, hogy nincs olyan szép szerkesztési lehetőség, mint a korszerű programozási nyelvekben, valamit elütöttél, csak visszatörölni tudsz. Igen. Akkor nézzük, hogy eddig hova jutottunk. Oké, van egy háromszögünk. Egy gyönyörű, szép derékszögű háromszögünk. Igen. És akkor ugyanezzel a logikával nem az 1-hez, hanem a 100-hoz is húzunk vonalakat.
Ez Szerintem írjunk be egy CLS, hogy lássuk, hogy mit csináltunk. mindent kirajzolt, de rá az előzőre. Látható, hogy ez milyen rettenetesen lassú egy mai számítógéphez képest. Interpretált nyelv pixelenként dolgozik. Az sose lesz gyors. És ráadásul ebben az interpreterben a set utasítás önmagában nagyon lassú. Tehát az interpreter is lassú, mert bele kellett férni a helybe, illetve a set utasítás is lassú, ugyanazért, mert helyre és nem teljesítményre van optimalizálva. Igen. 64 KB címtér az egész számítógépben, és ebből 16 a ROM. Hát az nem sok. Hát akkor ez teljesen elfogadott és általános volt. Igen. Még azt is érdemes észrevenni, hogy amikor görgeti a szöveget, akkor azzal a grafika is gördül. Pontosan ugyanazért, mert ugyanabban a memóriatérben van a szöveg és a grafika. Így van. Más valamit mutatunk még, vagy ezzel meg is volnánk szerinted? Szerintem ennyit akartunk mutatni. Szerintem meg is vagyunk, igen. Akkor köszönjük a figyelmet, ha tetszett a videó, lájkoljátok, tegyétek rá kommentet. Örülök, hogy megnéztétek. Sziasztok! Sziasztok! Úgy sincs kameránk, de azért integettünk.